azért van bizonytalanság a jövő vonatkozásában. Mit ezt a múlt héten bejelentették, nem vezetik be augusztus 25-én Fehérváron az új autóbusz menetrendet. Sikeresnek bizonyultak ugyanis a tárgyalások a város és az MNV ZRT között. Most a helyi járaton dolgozó buszsofőrökkel találkozott dr. Cselpalkovics András polgármester az Alba Volán Börgöndi úti telephelyén, hogy személyesen közölje az érintettekkel a tárgyalások eredményét. 2006 óta a fehérvári közösségi közlekedésben összesen 1,7 milliárd forint hiány keletkezett, ami már a napi szolgáltatást is veszélyeztette. A gondot az okozta, hogy kérdéses volt, hogy a milliárdos hiány pótlása az állam vagy Székesfehérvár feladata. A mélypont az volt, amikor 2012. szeptember 1-jével az Alba Volán ZRT felmondta a városi buszközlekedés működtetésére vonatkozó szerződést. Az élet pozitív fordulatokat véve másokat is sikerült meggyőzni. A múlt hét végén sikerült eljutni a Magyar Nemzeti Vagyonkezelővel egy olyan finanszírozási javaslatig, ami megoldást jelent. A vagyonkezelő és a Volán közel 900 millió forintot utólag finanszírozna a hiányból, a városnak pedig 830 milliót kellene ütemezetten, kamatmentesen fizetnie. Így új szerződést köt a város az Alba Volánnal. 200 millió forintot még ebben az évben, augusztus hónapban vállal az önkormányzat, hogy kifizet az Alba Volán ZRT számára. Ez az idei költségvetésünkben szerepel, erre a fedezet rendelkezésre áll. A fennmaradó 630 millió forintot pedig 2013-tól évi 63 millió forintban kamatmentesen fizet ki Székesfehérvár önkormányzata. Újdonság az is, hogy a jövőben a fenntartható tömegközlekedés érdekében a város az eddigi 100-110 milliós éves támogatás helyett 224 millió forinttal támogatja a közösségi közlekedés működtetését. Az Alba Volánnál pedig cégen belüli megszorításokat hajtanak végre, annak érdekében, hogy ne halmozódjon fel ismét milliárdos kiesés. Mindent felül fogunk vizsgálni, és annak érdekében, hogy a működőképességet, a finanszírozhatóságot fenntartsuk, meg fogunk lépni olyan intézkedéseket és lépéseket, amikre szükség lesz a jövő érdekében. Új menetrend október 31-e után várható. Eddig ugyanis véleményeket várnak a buszközlekedéssel kapcsolatban, hogy a lehető legtakarékosabb és az igényeknek legmegfelelőbb menetrend születhessen.